Most megyek haza apától. Szóval koszoljatok el tőle. Két hét múlva fogjátok látni. Most fog hazavinni engem. Lehet, hogy a következő videóban, amit már a kocsiban fogok csinálni, vagy egy kocsiban fogok csinálni, abban is benne lesz még. De én amúgy most itt megyek haza. Nem szeretnék, de muszáj. Most megpróbálom nem fejjel lefelé felvenni a videót, mint ahogy az előző. Azért bocsánatot kérek. Bocsánatot kérek. Mert ezt így mondtam ki valamiért, hogy bocsánatot kérek. És ha hazaérek, holnap Minecraft Let's Play második évad kezdi. Szóval ja, az menő lesz. Nagyon menő lesz. Csupa víz minden. De legalább szél a táj. Szél a táj, azt mondom. Azt mondom, szél a táj, érted? Nem az, hogy szép a táj, hanem szél a táj. Hát fölbukok benned. Bocsánat, szőrem. Ez lesz a Kenny élete második rész, és ebben is egy évad, az 5 rész lesz, mint a Minecraft Let's Play-emben. Ha azt még nem mondtam el, akkor most elmondom. És Kecskemétről köszöntelek benneteket, meg az előző videóban is. Azt elfelejtettem mondani. Szóval, ja, ez igazából azért az a neve, hogy Kenny élete, mert igazából csak egy ilyen vlog volt, amit nagyon nem tudtam, hogy milyen videót akarok csinálni, csak úgy csináltam egy videót. És hát elneveztem Kenny életének. Igen, előrébb. Lehet, hogy az nem túl jó. Az alatt izét értek. Az izé alatt azt értem, hogy a narrálás, tehát a beszédem lehet, hogy nem túl jó, de akkor nem lesz az olyan sok megtetés, pedig az olyan menő. Ja, és ja. Iratkozzatok fel, meg lájkoljátok a videót, ha tetszik, meg akkor az előző videót is, hogyha tetszik, ha nem tetszik, nem baj. Meg ha nem tetszik a csatorna, akkor az sem baj. Apa a videót csinál, az nem kell internet. Ja. Szóval mindegy. És ha tetszik ez a videó, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatimra, meg hogyha az előző videós tetszett, akkor azt is lájkoljátok. Ha nem, akkor diszlájkoljátok, nem tudom. Meg ne iratkozzatok fel, vagy mit tudom én, mit szoktak mondani ilyenkor a videósok. De iratkozzatok fel, hogyha szeretnél rózsaszín pingvin lenni, mert rózsaszín pingvinnek lenni menő, és tudok a suliba tudom a suliba majd mondani a többieknek, hogy nézd mennyi felirat, különben én vagyok a legjobb. Ez sajnos nem igaz, nem mondom ezt a suliba, de ha feliratkoztok, akkor talán mondhatom. Gyerekek, csak 210 kelletek, csak. Mamma mia. Szóval mindegy, ezt kinyitom, mert ki akarom nyitni. Kérek abból a friss levegőből. Jaj, de jó. Lehúztam félig. Húzd le. Wow! What? Yeah! Így fogok venni
majd útközben is. Yeah! Nem amúgy. Csak hülyéskedek. Dikpogad. De jó zene. Apa szétcseszi a ventilátort, vagy mi az? Ventilátor. Szélvédőt itt ne van egy esőcsepp, az úgy esett, de hát nem lesz esőcsepp. Az mostantól esőcsepp. Lehet, érzitek ti is a ritmust. Ja, ez a kocsi, ja. Mi az? Yeah! Let's go, apa! Let's go, apa! Vagy várjunk. Mit írt ki? Mi? Mi a baja? Minek? Minek? Service P. Az mi? Gyerekek! Valakinek Ja. Renault-ja van, az Tudom már. az mondja el, jó hogy ez is. mi. Ja, most már jó, akkor nem kell elmondani. Ezt egy kicsit, hol kicsuk lejjebb, mert copyrightos lesz a videó. Köszönöm. Nekem mindegy. Segítsem, igen. Szeretitek a KFC-t, akkor írjatok kommentet, ha tudtok, hogy szeretem a KFC-t. Yes! Yeah! Na jó van, menjünk. Húzhatjuk? Persze. De azért ne húzzuk fel teljesen. Ne, húzzuk föl teljesen, mert akkor bekapcsolom a fűtést. Ja. Kapcsold be magad. Oké. Copyrightos lesz a videó. Ne. Akkor beszélj a nézőimhez addig. Mit? Nem tudom, csak nem legyen copyrightos a videó. Nem lesz copyrightos, bele van. Mert van olyan, hogy letiltják, mert beleszól, hallatszik valami zene. Nem. Mit csinálsz? Akartam magam. Segítsek? Nem kell. Gyerekek. Beszéljetek a páhosaddig. Na, sziasztok! Megyünk Zalaegerszegre, most indultunk Kecskemétről. 4 óra hosszású, 3,5-4 óra hosszú. Akkor ez egy 3,5-4 óra hosszás videó lesz. Hát csak nem, az egy kisebbek Tudom. lesz. Szaggasd szét, vagy micsodál, vágj szét. Tudom, nem lesz olyan hosszú. Hát csak azért, mert könnyen föltölteni, nem is bírsz annyit föltölteni szerintem. Hát de! Tőle? Fel lehet annyit tölteni. Nincs ilyen limit? Csak hogy ilyen Hogy 500 millió órába telne Ja. föltölteni azt a videót. Amúgy meg igen, van limit, 12 óra. Ha. Én azt hittem, hogy ilyen 3-4 perc, vagy fél óra. 3-4 perc a A limit. Messengeren van limit, ott nem tudsz föltölteni, csak pár perces, vagy pár megabájtos videót. Ja, de mondod, én egyszer fel tudtam tölteni egy vagy tudtam küldeni a Lacikának egy 5 percnél hosszabb videót. Messengeren? Messengerem. Ott nem időre van, hanem megabájt. Ja, Ha hát kisebb jó. fölbontásba veszed, akkor többet. Oké. Arra, tehát jó, nem énekel, inkább nem. Copyrightos lesz a videó. Hát ha énekeled, akkor nem lesz copyright. Hát de, mert már volt olyan, hogy az embereknek a hangjára is Hát akkor a becopyrightozta TikTokon YouTube. vagy a shorton az összes, amikor zenére táncolnak meg ilyenek, azok mind copyrightos, vagy mi? Az nem, az úgy nem, de hogyha... Hát valószínűleg nem copyrightos a zene, de ez lehet, hogy az. Szóval, ja, beszélni kell, hogy ne legyen copyrightos a videó. Jó. Remélem a YouTube nem tud magyarul, hogy ezt meghallja. Jaj, ember. Folyamatosan kell beszélnem, mert mondom, copyrightos lesz a videó. A GD-zni se lehet már nyugton a pályát csinálni, mert az összes zene copyrightos, kivéve az X-Step, basszám.
meg még valami más nem copyrightos, de majdnem az összes copyrightos, összes pályának a zenéje, a official pályának a zenéje copyrightos. Mondom, csak az X-Step nem, meg még valami más. Jaj, rádió vagy. Ez tuti az, Gyerekek, megyünk szépen nagyba. Elhiszitek, hogy ott abból fókusztekercs lesz? Ott meg a Mercedes gyár. Tényleg. Rajta a Kecskemét címre. Látjátok? Nem, akkor nem látjátok. Most ha zajoznom kell, mert meg fogják hallani a YouTube-uszok, és le fogják tiltani a videómat. Nem letiltják, hanem a copyrightos lesz, szóval ezt nem akarom. Már volt egy videóm, ami copyrightos lett. Arról azóta levették a copyrightot, azt hiszem, vagy hát nem tudom, hogy az lehetséges, de hát az volt kiírva, hogy szerzői jog. A néptáncos videómon. Igen. Anyával azt gondoltuk ki, hogy valószínűleg azért lett az copyrightos, mert belehallatszott a zene, a néptáncos zene. És akkor lehet, hogy azért. Hogyha ez is copyrightos lesz, akkor de a néptáncos zenék nem copyrightos, azért névzene, mert az nincs semmilyen szerzői jog, nem is tudják nagyon a szerzői. De az volt kiírva az videóra, hogy szerzői jog. Ott mellé akik ezt elbírálták. Hát lehet, nem tudom. Szóval, na mindegy. Most hangot kell adnom. Milyen mindenféle hülye hangot kell adnom, mert beszélni nem tudok. Mert mindent elfelejtek, hogy hogyan kell beszélni, és nem akarom, hogy belehaladszódjon az a zene! Lejjebb halkítson! És Réci, igen, kérlek egy picit halkítani. Köszönöm szépen. Szóval, na. Gyerekek, ez a videó legalább fél órás lesz szerintem, mert hát megyünk haza, és unatkozom, miközben csak úgy vagyok a kocsiba, unatkozom, ezért csinálok videót, és megpróbálok végig videót csinálni, legalábbis nagy részében videót csinálni. Szóval gyerekek, hogyha nagyon hosszú lesz a videó, és nem nézitek végig, vagy nem tetszik, akkor bocsánat. Ezért csinálj rövidebb videókat. De nem baj. Egyszerű legyen végignézni, mert sokan nem ülnek neki másfél órás videót nézni. De... Minél rövidebb, annál többen meg fogják nézni. Jó, azt értem, de van rengeteg rövid videóm. Akkor legyen már hosszú is. Jó, akkor legyen hosszú. Szóval... Utazásos videó, akkor közvetített, merre járunk, mit látunk, hova megyünk, akkor mostantól elmondom mindenféle információt mindenről. Szóval Kecskemétről indultunk, ugye? És Zalaegerszeg felé megyünk. Most van 13 óra 48 perc. És nem tudom, hol vagyunk most, mert nagyon tábla nincs. De itt van, ott van. Hát gyerekek, ott a tábla. Soltvoldkert 42, Dunaföldvár 66 kilométerre van. Dunaföldvár felé megyünk, azt mondja apa. Kecskemét elkerülőről felmegyünk az autópályára, az M5-ösre, a Dunaföldvári kihajtón pedig lefordulunk Dunaföldvár felé. Igen. Onnan ennyi, Siófok,
Balatonszentgyőr és Zalaegerszeg. Na, hallottátok? Szóval nekem nagyon... Én igazából csak annyit fogok mondani, vagy mutatni, hogy melyik városban vagyunk, vagy hol vagyunk. És éppen itt vagyunk. Valaki ezt felismeri. Szerintem senki sem ismeri ezt a helyet fel. De ha valaki felismeri, az mondja meg nekem a komment szekcióban. Ha természetesen lehet kommentet írni, akkor az mondja meg nekem a komment szekcióban, mert az jó lenne. És megpróbálok egy rendszámot sem bele tenni a videóba. Hogyha volt már... Nem, hanem az, hát, az nem jó, hogyha rendszámban van természetesen. Nem jó? Az nem jó, meg hogy... Hát, hogyha hogyha kérés nélkül. Ott egy kocsi. Nem szabad. A rendszám. Bi-bi-bu-bu. Bi-bi-bu-bu. Mi az? Most megyünk fel az autópályára, mondja apa. Ott egy madár. Repül. Igen. Nem csücsül. Nem csücsül. Erre megyünk Budapest felé. Gyerekek! De csak egy 5 kilométert megyünk az M5-ös autópályán Budapest felé, mert ott lesz a Dunaföldvári kihajtó. Ez a Kecskemét nyugati elkerülő úton jöttünk Ezen voltunk. A repülőtérről erre a leggyorsabb. Hogy kikerüljük a várost. Hát nézzétek a gyönyörű utakat. Csak vicceltem, engem nézzetek! Jaj! Hát az orrod lesz a telefon. Bi-bi-bi-bi-bi. Fing-hang. Gyerekek! Nagy bejelentés van. Nagy azaz, hogy ez a kocsi majdnem ment már 390.900 km-t, de csak 2 km van hátra, és meg lesz. Remélem láttátok, ha nem láttátok, megmutatom még egyszer, ha most sem láttátok, akkor rossz nektek. Ott egy bicós. Ott volt egy bicós. A crosspálya, tudod, egyszer láttuk ugrani motorosokat. Itt egyszer voltak motorosok, mi láttuk őket, és ez valami crosspálya, és ez ilyen menő. Ez szerintem már nem az. Nem értek a motorokhoz. Mi volt az a hang? Megkaptam a kamerát. Hát, jó van. Ez a videó, ez már biztos copyrightos lesz. Ha nem az lesz, akkor a YouTube-os emberkék engem nagyon megkíméltek. Igazából a copyright az, azt hiszem az, hogy hogy van egy videó copyrightos, akkor attól a videótól nem kapsz pénzt. De én egyik videómtól sem kapok pénzt. Én ezt csak azért csinálom, hogy embereknek mosolyt tegyek az arcukra. Nem biztos, hogy mindig sikerül, de megpróbálom. És ez szerintem jó dolog. Szóval, ja, lassan 20 perces a videó. Na mindegy. Neked kéne fizetni azért, hogy lerakasd a videót. Nem. És a szerzőnek, azért szerzői jog, aki játsza a zenét, annak a részére utalnák át.
Ha te reklámokat raksz a videódba, akkor kapsz pénzt a YouTube-tól bizonyos megtekintés után. Hát, mondod. Ez egy ilyen. A copyright meg az, hogy nem kapsz pénzt. Nem kapsz, neked kéne, hogy fizessél, hogy Igen. belerakhasd a zenét a videót. Igen. Az a copyright. Igen. Gyerekek, nagyon kanyargunk. Ott voltunk az előbb, egy ilyen fél perccel ezelőtt. Igen, az az autópálya. Ott. Most már Dunaföldvári úton vagyunk. Most már a Dunaföldvári úton vagyunk, tehát itt. És ez nagyon jó hely. Itt a Csalánosi erdő, itt mászkáltunk a sötét erdőben. Egyszer voltunk a Csalánosi erdőben. Kétszer éjszaka is, itt Kétszer. mentünk, de egyszer meg nappal. Kétszer voltunk, Szellemvadászaton. egyszer éjszaka, még egyszer reggel, nappal, és itt ez az, ugye? Igen. Ez az. És onnét jöttünk ki a Itt a bogasból. villanyoszlopoknál. Ja, innét jöttünk Itt. ki, nem? Itt Ja, jöttünk. itt jöttünk ki, csupa bogács lett Igen, minden minden. nő. Csupa minden. Bejártuk az erdőt. Hát aztán jó elvesztünk, aztán széjjel szabdáltunk mindent az utunkba, aztán kijöttünk innen, aztán mentünk a kocsihoz, ehhez a kocsihoz, amiben most ülök, a parkolóba, ami ott volt a Kétyosi csárda, ugye? Az nem, az a sasfészek. A sasfészek a parkolójába. Ott álltunk. Kétyosi csárda is erre lesz, de az odébb van még Igen. egy 25-30 kilométer. Igen. Gyerekek, átléptük a 900-ot! Most veszem még csak észre. Gyerekek, az jó. Nagy lapát Kft. Itt van benn, elvileg. Gyermekliget alternatív óvoda és iskola. Nyílt volt ott a fán. Ti mit csináltok? Sétakocsikáztok? Ja, sétakocsikáznak. Ők ott sétakocsikáznak, nem mutatom arra. Ott arra sétakocsikáznak. Nem mutatom meg, mert rendszám. De hogyha beelőzzük, akkor majd megmutatom. Tessék? Mi baj a rendszámon? Nem lehet megmutatni? Nem, mert nincs engedély. Letiltják a Nem letiltják, vagy... videót? Hát, Nem tudjuk. de lehet, hogy letiltják, ja. De ez... Lehet, hogy letiltják. Szóval, ja. Sosfom Kft. Nem tudom, mi volt oda alóra írva. Szóval, mindegy. Na, előzzük be. Majd Előzzük kereszteződés be. után. Itt lesz Akkor a ne városi előzzük ház, be. Ne ahol előzzük be. Az én anyukám lakik. A mamám, meg a sok unokatesód, az erre. Igen. Ágasegyházban. Ah, Meg anyádnak is a nagybátyja, az is Jó. Ágasegyházban. Izsák ágyak el, arra. Ágas egy háza. Na látod, ezt már nem is kell megelőzni, mert látod. Ez ő sétakocsikázott, meg még tudjátok ki sétakocsikázott? Ott előttünk, ott az ember ott előtt. Megmutathatod, azt nem látszik a rendszám. Az. Le sem bírjuk olvasni. Az ember ott. Ő sétakocsikázott. Már közeledünk, szóval elfordítom, mert rendtem. Szóval ő sétakocsikázott. Szlovákiában is. Ja. Szóval, ja. Gyerekek, ez nem tudom mi volt. Kocsi! Szóval ez nem tudom mi volt. De mindegy. Jó. Ta-da. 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 Dum-dum.
Pacoló parado no bailao. Ez a videója copyrightos lesz. Na jó van. Ott a kókuszteker! Sok kókuszteker! És látjátok? Én a kókusztekernek hívom szénabálákat. Ott vannak. Ott voltak. Meg mindig ott vannak, csak mi már nem látjuk őket. Ott vannak. Hát ott egy, vagy még csak egy. Ott van egy, de mi már nem látjuk. Hát, így talán egy kicsit izgalmasabb. Volt a fá mögött, mi lesz? Még egy fa! Oh! És az mögött még egy fa! Jaj. És az mögött még egy fa! Miért vagyok én ilyen? Mindegy. Azt mondom, hogy... magán madár! Hallgassátok a cítotó rombolást. Ugye milyen jó hallani van? Jó, dudes. Gyerekek, kihúzzuk még 2,5 percet, és vége a videónak, jó? Gyerekek, meg lesz az. Itt lesz a limuzin majd. Igen, tényleg. Mondjuk az több mint 2,5 perc. Az a 20, hát 16, az a 24-25-ös kilométernél lesz, vagy a 20-asnél valahol. Jó. Nem sokára. Oké. Szegény rozdás limuzin. Meg nagyon sok régi terrautó van bent az udvarban. Jó. 4 volt, várjál. Ez most 200 méter, ez 6. Akkor még 200 méter, az 8, vagy mi van? Nem, szerintem 100 méterenként van. De 8. Hát itt a kilométerkő, és akkor innen számol. 17. 17. 1. 2. 4. 10. 6. Látjátok, az ott kis fát, az van ráírva 8. A pálca tetején, azt nézzétek. És ott van 18. Akkor 20 darab van 1 kilométerben, nem? De Az azt jelenti 50 méterenként van körülbelül. De nézzétek. Figyeljétek. Most miért nem írja? Na mindegy. 1 perc, gyerekek, nincs annyi. Vége a videónak. Lejár. Egy 70-nek. Ott más
izé,